Sziasztok! Üdvözlök mindenkit ebben a Farming Simulator 25-ös tutorial videóban. A mai részben meg fogjuk nézni, hogy hogyan tudjuk aktiválni a fejlesztői konzolt, és hogy ezzel mit tudunk csinálni. Nagyon hasznos dolgok vannak benne. Jelenleg alapbeállításon van a játék, tehát nem csináltunk még vele semmit, nem is működik a konzol. Úgyhogy első lépésként ki kell lépnünk ugye a játékból, vagyis hát el sem kell indítanunk. A lényeg az, hogy meg kell keresnünk a játék könyvtárát, ahova telepítettük a játékot, és ott az egyik fájlt kell átírnunk. Ugye általában a felhasználók, nekem ugye karon, akkor dokumentumok, My Games, Farming Simulator 25, és ezen belül kell megkeresnünk a game.xml fájlt, és erre kell egy szerkesztést nyomnunk. És nem túl nagy a fájl, itt a legalján van egy olyan, hogy development, ugye a fejlesztési rész, és nekünk ott az irányítás az ki van kapcsolva falszal, át kell raknunk true-ra, tehát hogyha átírtok, hogy true, akkor ne felejtsük el főleg Windows 11-nél elmenteni, és hogyha elmentettük, akkor bezárhatjuk ezt a kis XML-t, és innentől kezdve már fog élni nekünk a konzol, amit mindjárt el is indítjuk a játékot, és látni fogunk, hogy működik. Ennél a konzolnál, hogyha előhozzuk, akkor nagyon sok hasznos dolog lesz, amire mindjárt egy pár dologra rá is fogok térni, mindenre nem természetesen, mert nagyon hosszú a lista, és akit messze menőkig érdekel, az inkább az interneten keresse meg ezeket a parancsokat, hogy mi, merre, hány méter, mert tényleg rengeteg van. Tehát, hogyha átírtuk kint az XML-t és elindítottuk a játékot, akkor a nullás gombbal, a paragrafusos nullás gombbal, ha megnyomjuk, akkor már is bejön a konzol, és akkor látszik, hogy ugye ott vannak különböző mindenféle írományok, de ez nekünk legfőképpen majd a játékon belül lesz érdekes, úgyhogy el is indítjuk itt a kis mentésünket, a játékunkat, és akkor belemegyünk ebbe a konzolba és megnézzük. Egyébként ez többek között arra is jó, hogy élőben tudjuk nézni például, hogyha modokkal probléma van, tehát hogyha valamilyen gond van egy moddal, akkor figyelmeztetés warningként sárga szöveg lesz, hogy valami nem stimmel, ha meg piros, akkor pedig valami hiba van, az error. A warning az még talán elmegy, de az error azért az elég komoly hibára utal. Például erre is tökéletes ez a kis konzol parancs, hogyha bekapcsoljuk, de ezen kívül még rengeteg más dolgot is tudunk vele csinálni, és amint betölt a játék, ezt meg is fogom mutatni. Főleg azokat, amiket én szoktam használni, mert természetesen az összeset én sem ismerem, mert rengeteg minden van. Úgyhogy mindjárt meg is vagyunk, és akkor nézzük meg, hogy ugye beléptünk a játékba, akkor ugyanúgy megnyomjuk, itt van ez a konzol sor már nekünk, ugye írja itt a dolgokat, amiket itt szépen kilistáz nekünk, de nem is ez a lényeg, hanem hogy ezen kívül még plusz dolgok is vannak, tehát például, hogyha az F2-t megnyomjuk, akkor tökéletesen írja nekünk, hogy mekkora az FPS-ünk, 60 FPS, tehát ha valaki kíváncsi arra, hogy mennyi FPS-en megy a játék, például már erre is jó neki. Ezen kívül például, hogyha az F4-et megnyomjuk, akkor szépen meg tudjuk nézni így a játékot, lebontva, hogy a modellek hogy néznek ki, de például az F5-nél vannak mindenféle ilyen collision, trigger pontok, meg egyéb, tehát például ezeket is látjuk, ugye, hogy mi merre, hány méter, és akkor még van egy ilyen módja is, hogy mutatja, hogy mik, amikkel úgy általában interakcióba tudunk lépni. Ezen kívül az F8-nál még mindenféle statisztikát is látunk, például, hogy milyen felbontásban vagyunk, milyen videokártyánk van, DirectX 12-vel megy a játék, meg hát itt egy csomó minden, hogy mennyi memóriát használ, meg egy rakás egyéb dolog, de hát ezt aki akarja, az megnézi, aki nem, az nem. És akkor ugye ezen kívül pedig, még mindig sorolja az F8-nak a nyomkodására ezeket a dolgokat, millió egyféle dolog van itten. Jó, és ugye, hogyha behozzuk ezt a, tehát ha egyszer megírjuk, akkor így jön be, hogyha másodjára, akkor már tudunk is írni. Én általában 2 parancsot szoktam a legtöbbször használni, erre természetesen vannak külön modok is. Az egyik mod az a HUD-nak a eltüntetése, tehát hogyha ezt betoljuk, akkor nincsen HUD, vagy HUD, ki hogy mondja. És így akkor lehet tökéletes képernyőmentéseket csinálni, nem
lóg bele semmi a képbe, úgyhogy én ez az egyik, amit mindenképpen szoktam használni, mert ez egy nagyon jó dolog. És ezen kívül pedig van még a másik, amit én használok, ez a GS Player Flight Toggle. Ez azt csinálja, hogyha bekapcsoljuk, akkor megnyomjuk a J betűt, és utána a Q-val és az E-vel tudunk emelkedni és süllyedni. Tehát, hogyha például valamit meg akarunk nézni, akkor így föl tudunk jönni, és akár gyönyörű tájképeket is tudunk csinálni, vagy megnézni bizonyos dolgokat. Tehát ez is egy nagyon hasznos funkció, és tudunk lefele az E betűvel süllyedni, a Q-val pedig emelkedni, és ha a J betűt, ha megnyomjuk, akkor meg szépen leesünk, és semmi bajunk nem lesz. Hogyha ezeket ugye kikapcsoljuk, akkor értelemszerűen nem fognak ugye semmibe beleszólni. És hogyha valakinek van kedve, itt akkor szépen egyébként egyesével végig lehet menni itt a dolgokon, tehát ahogy szépen tabbal megyünk lefele, millió egy olyan dolog van, amit lehet állítani, próbálgatni, például a Exiter ugye kilép a játékból, van ugye autósév, tehát itt parancsal szinte mindent lehet állítani, és ezek azokon, amikkel végig lehet menni, és biztos mindenki megtalálja saját magának azt a parancsort, amire szüksége van, vagy amit tud használni. Én általában ezeket szoktam, de mondom, az interneten van teljes lista, és ez már nagyon régóta megvan. Általában ez az első dolog, amit ugye az ember beszokott kapcsolni a Farming Simulatornál, hogy akár el tudja tüntetni ugye a HUD-ot, vagy például tudjon repülni és jó screenshotokat csinálni. De tényleg rengeteg minden van az időjárástól kezdve, tehát szinte mindent parancsra lehet itt. De például be tudjuk írni a helpet is, és akkor már ugye itt ott vannak, hogy mikben tud nekünk segíteni a help-el, ott írja, természetesen angol, úgyhogy így akkor meg lehet nézni, hogy mire tudjuk használni ezeket a parancssorokat. Hát ennyi lett volna ez a kis tutoriál, remélem, hogy hasznos volt. Ha igen, akkor kérlek dobjatok egy lájkot, ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára. Én Karesz voltam, legközelebb találkozunk, addig is szevasztok!